alig szeptember közepe, de már rengeteget kell tanulnom. Most van 23 óra lesz 4 perc múlva, és nemrég fejeztem be a tanulást, szörnyen álmos vagyok. Próbáltam összekapni magam, de szerintem látszik rajtam, hogy álmos vagyok. Egy sokkal okosabb vagyok. Hát a lényeg az, hogy nagyjából összeszedtem magam még így estére, hogy tudjak nektek csinálni egy videót, de azért a karatés póló, hát persze a karatés póló! Mint a videó címből is láthatjátok, el fogok indítani egy kérdez-feleleket. Valakinek biztos megfordulhat ez a fejébe, hogy miért akarnék én valami ilyesmibe belekezdeni, mikor így is videót készíteni alig van időm. Nos, ennek az előnye az lesz, hogy rengeteg időtök lesz kérdéseket írni. Hát addig nagyon sok kérdés össze tud gyűlni, mire én meg fogom csinálni ezt az egész válasz videót. Viszont a hátránya ugye az, hogy várnotok kell arra kemény egy hetet, vagy valamennyit, hogy ugye válaszoljak a kérdéseitekre, és ebben a videóban is elmondom, mint mindegyik kérdez-felelekes videómban, hogy minden kérdésre fogok válaszolni kivétel nélkül, és senkinek a kérdését nem fogom kihagyni. Kicsit reket vagyok, meg beszélni sem nagyon tudok, mindegy este van. Na, mit is akartam mondani? Már felejtek, öregszem, vagy mi van? Nem öregszem, nem. Örök fiatalság. Örök fiatalság. Mindenkinek válaszolok a kérdésére kivétel nélkül, és leszögezem, hogy nagyon igyekezni fogok, hogy minél előbb megkapassátok a válasz videót tőlem. A kérdéseket kommentben tegyétek fel ez alá a videó alá, illetve Eszkefemre is tettek fel nekem kérdéseket. Viszont, hogyha Eszkefemen írjátok meg a kérdéseitek nekem, akkor vigyesszétek oda a kérdés végére vagy elejére, hogy ezekre a kérdésekre, amiket ott feltesztek, videóban válaszoljak. Régen csináltam már azt hiszem ilyen kérdez-felelekes dolgot, tehát ugye mint minden kérdez-felelekes válasz videómat, több részre fogom szedni, 2 részre vagy több részre esetleg. Bármilyen kérdést feltehettek, amire esetleg kíváncsiak vagytok, vagy éppen az eszetekbe jut. De beszartam, mi volt ez? Valami zörgött kint. You know? Tehát csak ennyit szerettem volna, még egyszer mondom, kommentbe írjatok kérdéseket, illetve Eszkefemen nagyon várom őket. A lényeg, hogy nagyon várom a kérdéseiteket, remélem minél több lesz, és hogy minél többre válaszolhassak, szóval igyekszem a válaszvideókkal. Ennyit szerettem volna mondani. Tehát Ecsen voltam, hamarosan jelentkezem, addig is, sziasztok! Álljunk meg egy szóra! Valami még szót érdemel, ugyanis a csatornán immáron 3000 fölött vagyunk. Bam! Olyanra, amikor néztem, 3222-en voltunk. Fantasztikus teljesítmény. Nagyon örülök, nagyon boldog vagyok, és nagyon köszönöm mindnyájatoknak ezt a nagyon szép feliratkozó számot. Komolyan, hogy köszönhetném meg? Ezért már nem keksz jár. Ó, nem ám. Ezért már zöld tea. Amiből persze nem adok meg, mint az enyém. De azért egy ölelés, hogy gyere ide. Na, come at me, bro. Na gyere, gyere.